Na, sziasztok gyerekek! Boszkály PvP-zni fogunk, fakard. Nincs kit, vagy van kit. Mi van az Ender Chestben? Nem tudom kinyitni. Nincs semmi. Oké, köszi. Ja, nekem nem ezzel kéne mennem. Pörközök. A bujjacska után lett feltöltve. Merre menjünk? Megyünk ilyen... Úgy vehetnénk kidet, csak nem a... Júj, ezt a mappot ismerem. Ez szopat ez a rész. És le is estünk sajnos. Egyszer meghaltunk. Nem vagyok nagy jumpolós. De tudod mit? Vegyünk kitet. Pár. Kit. Ragasszuk a giántot, megpróbáljuk ki. Per. Ó, hogy elírom per. Kit. G. A. T. Nem tudjuk megvenni. A T. Per. Ki. Kir. Kit. Megnézzük a Terminatort, azt ismerem. Terminator.